Pest megyei Pilisvörösváron jártam az apai ági nagyszüleimnél. Nálunk családi tradíció a savanyú káposzta készítés, és rendkívül megszerettem nagypapám módszerét. Ezért úgy döntöttem, hogy megörökítem az elkészítési folyamat elmesélését, hogy ha a jövőben elakadnék, legyen egy támpontom, ahova mindig visszatérhetek. És megkóstolta a káposztát, a mi savanyított káposztánkat, amit csinálunk évtizedek óta, és úgy döntött ő, hogy ezt majd ő is meg szeretné csinálni. És most arra kíváncsi, hogy lehet ezt a finom ízet elérni, ezt az állagot, meg ezt az egész minden recept úgy kezdődik, hogy vegyél. Igen. Vegyél káposztát. De nem olyan milyen káposztát, se nem lila, se nem kell, hanem normális őszi, télire használható káposztát. Az sem mindegy, hogy milyen, nem szabad, hogy legyen nagyon kerek, nagyon kemény, hanem erre a célra van direkt savanyításra alkalmas káposzta, ami egy nagyon picikét úgy van a közismeretben a zöldségesnél, hogy lapos káposzta. És ebből a lapos káposztából van kisebb, vagy közepes, vagy nagyobb méretű, és annak függvényében, hogy mibe teszed bele és mennyit teszel, ebből úgy veszel kisebbet, nagyobbat, közepes. Megveszed a káposztát, lepucolod kívülről azt a héját, vagy azt a lapot, ami esetleg nem odavaló, vagy felesleges, megfogsz egy kisebb hegyes kést, a torzsáját vagy a csutkája körül kivágod körbe, nem nagyon, annyira, hogy egy jó kanál, másfél kanál só bele tudjon férni. Miután mindegyiket elkészítetted, persze előtte meg kell vegyél vagy egy hordót, vagy egy dézsát, vagy egy műanyag olyan nagy edényfélét, amiben annyi káposzta bele kell férjen, amennyit te szánsz magadnak egy szezonra, egy alkalommal. Ez lehet 5, lehet 10, lehet 20, attól függ, hogy. Miután ki van a káposzta csumázva, előtte előkészíted a belevaló dolgokat. Belevaló dolgok, az kell torma hozzá, kell csombord, kell kapor, és kell 2 kiló durva asztali só, amit majd bele fogsz tenni a káposztába, meg a lébe, amit fel kell hígítani, és majd rá kell tölteni a káposztára. Szükség esetén, ha akarod, akkor fokhagymát is belevághatsz, 2-3 cikk fokhagymát, félbevágva, vagy ahogy gondolod, de félbevágva se kell. Ha mindez elő van készítve, veszed az edényt, veszed a káposztát, és a csumájával fölfelé, a lyukkal fölfelé leraksz egy réteget abba az edénybe, amiben akarod rakni a káposztát. Majd utána veszed az asztali sót, veszed a kanalat, és úgy majdnem színig megtöltöd ezeket a üregeket vagy lukakat sóval. Miután egy réteg megvan, veszed a következőt. De az első réteg után belerakod a csombordot, a kaprot, meg esetleg 1-2 darab tormát, összehajtva, tehát nem úgy hosszába, hogy van, hanem úgy össze van hajtva. Ilyent lehet kapni a zöldségesnél, szárított kaprot, csombordot pedig meg, hogyha nincs, mert nem lehet kapni, akkor jössz nagyanyádhoz vagy nagyapádhoz, és akkor egy egész köteggel, csokorral fogsz kapni tőle. Miután ezt megcsináltad, veszed a második sort, ha egyáltalán kell, és akkor megint a csumázott, kivágott káposztákat lyukkal fölfelé. Megint leraksz egy réteget, megint berakod a sót, még ha van torma, meg fokhagyma, ami kell, azt belerakod, és ezt addig folytatod, amíg az egész edény megtelik a káposztával. Persze kell hagyni az edény tetejétől legalább egy 5-6 centit, ugye, hogy oda még el kell férjen egy olyan eszköznek nevezendő valami, ami egy keresztfa, vagy valamilyen más dolog, ami azért van megcsinálva, hogy ezt rárakod a káposztára, és a káposztára még ráraksz egy nehezéket, ami lehet akármi, azért, hogy mikor a káposzta kezd érni meg savanyodni,
akkor, és mikor majd rátötöd a sóslét, hogy az letartsa lenyomva, mert ha nem, a káposzta fölemelkedik. Na most ez lehet egy műanyag edénybe belerakni egy darab követ, vagy akármilyen más dolgot. A lényege, hogy ez a nehezék semmilyenféleképpen ne érintkezzen a nedves lével, vagy a sóslével. Benne lehet a hordóba, de nem szabad, hogy érintkezzen, mert ugye, ha olyan kő, ami sós lesz, akkor szétmálik, ha fém van, akkor megrosdásodik. Tehát csak maga a száraz környezetébe, az edénybe kell legyen ez a nehezék. Miután ez megvan, persze vagy egy tető kell legyen rajta, amit rácsavarsz, vagy egy fedél, vagy egy kupak, vagy valami. A lényege, hogy az edény méretének a szája vagy a felülete olyan legyen, hogy a káposztát kényelmesen bele tudjad rakni. Miután ez megvan minden betéve, lesozva, letakarod vagy becsavarod az edényt, és 2 napig hagyod így állni. Közben a só lassan elkezd dolgozni, elkezd olvadni, és 2 nap után feloldott vízbe, ami azt jelenti, hogy körülbelül egy 6 liter vízhez kell 2 evőkanál asztali só. Ezt mindig beleteszed, felkavarod, rátöltöd. Jön a következő, addig teszed, amíg ellepi ez a lé a káposztát legalább 3-4 centire. És utána visszarakod a keresztet, visszarakod az edényt, és lezárod a bizonyos edényt, amiben van benne. Na mostan ez a keverék, ahogy áll, körülbelül 2-3 nap múlva ki kell nyitni, és vagy úgy csinálod a szellőztetését, hogy veszel egy 1,5 méteres csövet, ami körülbelül olyan 25 centi átmérőjű, milliméter átmérőjű, és azzal körbe ledugod, és elkezdett levegőt fújni vele, hogy megmozduljon a lé benne, vagy mielőtt még ezt az egész fázist, folyamatot elkezdenéd, abba az edénybe, amiben próbálod a káposztát majd berakni, arra rá kell szerelni egy csapot, egy leeresztő csapot, egészen az aljából. Ez azért kell, mert akkor nem kell csővel foglalkozni meg fújogatni, hanem mindig azon a csapon egy vödörbe leereszted, mit tudom én, 5-6 liter keveréket, visszatöltöd, megint leeresztel, megint visszatöltöd, és ez ildomos csinálni annyiszor, ahány alkalommal te eredetileg feltöltötted. De hogyha 3 bederrel töltötted fel, és 4-szer kevered meg, az se probléma. Visszazárod, és megint hagyod 2-3 napot. Na most ez lassan, hogy elkezd érni ez a káposzta, elkezd lassan a víz felületére, vagy az oldat felületére természetes penészt képezni, mert ez normális, ugye, mert erjedni fog a történet. És mielőtt második alkalommal, vagy minden alkalommal, mikor le akarod a vizet cserélni, úgymond átfordítani, először egy szűrővel szépen le kell szedjed a tetejéről a penészt, hogy tiszta legyen a felülete, és utána kezded el a keveréknek vagy a lötynek a állandó fordítását. Magyarán úgy mondják ezt, hogy meg kell szellőztetni a káposztát. Ha minden jó, meg rendben van, akkor ez körülbelül 3-4 hét múlva elkezd már jól savanyodni, illatokat fogsz érezni, kezd jól lenni a káposzta lé, de a káposzta az még nem, annak körülbelül 1,5 hónap kell addig, amíg olyan állapotba kerül, káposztával függően, amíg már azt mondható, hogy ehető, de biztos, hogy 2 hónap múlva minden rendben van, nagyon finom és nagyon jó ízű káposztát fogsz kapni. Annyit tudni kell, hogy azért ez rutin kérdése, mert én elmondtam, hogy mihez mennyit kell tenni, de a lényege az, hogy a folyadéknak, amit rátöltesz, annak eléggé sósnak kell lennie. Nem kell úgymond népiesen mondani, hogy géra sós legyen, de jó sós legyen. Mintha állítólag az öregek régebben azt csinálták, hogy egy nyers tojást betettek a vízbe, és hogyha az a víz felületén megmaradt, akkor állítólag az a sűrűsége a sónak az jó.
Lehet, hogy első évben tapasztalat alapján lesz ilyen vagy olyan meglepetés, de hát gyakorolni kell, és ha az ember nem gyakorol, akkor nem fogja megtanulni soha. Jó étvágyat kívánunk ehhez az egészhez. Utalag, mint mit tudom én, utairatként, én mindig, amikor a káposztát el szoktam tenni, veszek egy egészen kicsike kis fej piros káposztát, és a középső sor környékére, középre valahová beteszem. Ezt azért, mert ettől lesz egy ilyen nagyon érdekes kis, finom, rozé színe, és olyan érdekes színe lesz, és olyan csalogató az íváshoz. Először is, amikor a káposztali kezd érni, és már finom, meg jó, nagyon-nagyon egészséges inni. Naponta 1-2 pohárnyi káposztalevet, attól függ, hogy mennyire majd bántja a gyomrodat, olyan értelemben, hogy meghajt, vagy nem, de ez egy nagyon jó dús C-vitaminú folyadék, tápláló, egészséges. Hát majd meg tudom vágni a dolgokat. Értem. Úgyhogy Animama, te is bekerülsz az interjúszékbe, ez lesz az interjúszék. Igen. Innen fog menni a... Mert a történet úgy kezdődött, hogy Krisztián jött, és jó étvágyat kívánunk ehhez az egészhez.